Hölgyeim és uraim, kedvesek vagyunk! Szeretettel köszöntök mindenkit a 1848-49-es forradalom és szabadságharc 167. évfordulója alkalmából rendezett ünnepségen. Kérem, fogadják szeretettel a Karácsony Göncipál általános iskola irodalmi műsorát a Szabadság napjai címmel. Rendező Virág Sándor. Majd hallgassuk meg a Csiribiri énekkart, akik Kossuth dalokat adnak elő. Karvezetőjük Józsa Klára. De előbb kérem, hallgassák meg mindenki beszélni. Ilyenkor, március közepe táján, egyszer az évben emlékeznünk kell. Emlékezni valamire, amit a történelemkönyvekben feljegyeztek, valamire, amit szüleink tanítottak, vagy esetleg ükapáinktól hallottunk. Valamire, amit az iskolákban is tanítanak. Ez a nap az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc kezdetének napja, március 15-e. Vagy mondhatnám azt is, hogy valami új kezdetének a napja, a hazaszeretet napja. Bizonyára tudjuk, hogy mit jelent a valami új. Új autók, új tévé, új játszótér, felújítás vagy megújítás. Tudjuk azt is, hogy mi a forradalom. Ez a szó valamiféle megújulást jelent. Szoktuk is hallani. Ez egy forradalmi újítás. Valami sejtésünk talán a szabadság fogalmáról is van. Nekem elsősorban a madarak jutnak eszembe. Ha ilyenkor tavasszal a kék égre nézünk, egyre több szabadon repkedő madarat láthatunk. A szabadság azonban valószínűleg nem egészen ezt jelenti. És hogy mi is az a szeretet? Ezt már igazán nehéz meghatározni. Kedvenc íróm, Vassalbert szavai ekképpen hangzanak. A hazaszeretet ott kezdődik, amikor egymást szeretik azok, akik egy hazában élnek. Kedves karácsonyiak, eléggé szeretjük mi egymást? Én úgy gondolom, hogy 48 márciusában igazán tudták, hogy ezek a szavak mit jelentenek. A szabadságharcot megelőző időnkben hazánk és a nemzet lelke mélyponton volt. A hatalmon levők pedig igyekeztek elnémítani azokat az embereket, akik erre megoldást akartak találni. Kellett tehát egy új kezdet. Az ifjak pedig pontosan tudták ezt. Nem szabad elfelejtenünk a március 15-öt megelőző 30 évet és vívmányait. Nem szabad elfelejtenünk Kossuthot és Széchenyit sem. Ugyanakkor meg kell említenünk Napóleont, aki a magyar nemességet hívta csatába, és állította ezzel választás elé. A legnagyobb hatással azonban a népek tavasza volt a magyar szabadságharc kitörésére. A budapesti történéseket bizonyára már kívülről fújjuk. Azon a márciusi reggelen Petőfi lakásán találkozott Jókai, Vasvári és Bujovszky Gyula. Itt szerkesztették meg a 12 pontot is magában foglaló proklamációt. A 12 pont alapja az 1847-ben megalakult ellenzéki párt nyilatkozata, amelyet Deák Ferenc fogalmazott meg. Ebben követelték a parlamentnek felelős magyar kormány létrehozását, a sajtószabadságot, az egyesülési és gyülekezési szabadságot, Erdély Magyarországhoz csatolását, a közterherviselést és a törvény előtti egyenlőség bevezetését. Valamint, hogy a nép is képviseltethesse magát a törvényhozásban és a helyhatósági választásokon. Később a Pilvax kávéházban felolvasták és Petőfi elszavalta a nemzeti dalt. Innen indultak 15-en zongó esőben a Landerel-nyomdához, hogy kinyomtassák a 12 pontot és a nemzeti dalt. A tömeg közben 5000 főre duzzadt. Dél körül a vezérszónokok felosztották az embereket azzal, hogy ebéd után jöjjenek vissza a Nemzeti Múzeumban meggyűlésre. Délután a múzeumnál már 10.000-en gyűltek össze, ahol Petőfi egy kisebb beszédet mondott. Elhatározták, hogy kiszabadítják Táncsics Mihályt a budai vár helytartó tanácsi börtönéből. A városházán elfogadták a 12 pontban megfogalmazott követeléseket. Gróf Zichy Ferenc, a tanács elnöke ígéretet tett, hogy nem vetik be a katonaságot ellen helyreállítására. Délután 6 órakor kiszabadították börtönéből Táncsicsot. Este kivilágították a várost, a betiltott Bánkban előadását pedig megszakította a Nemzeti Színházba betóduló sokaság. Az ünneplő tömeg elénekelte a himnuszt, a szózatot és más dalokat. Eközben a rendre ügyelő választmány 2 határozatot szerkesztett a polgárőrség bővítéséről, illetve a helytartó tanácsán elért eredményekről. Március 15 üzenetét minden későbbi hatalmon levő kormány beépítette a politikájába. Legfontosabb üzenetének azonban el kell érnie a magyar szívekbe.
egyedül gyengék vagyunk, együtt azonban erősek. Ez tehát a szabadság, amikor az ember érvényesíteni tudja akaratát, és saját sorsáról döntést hozhat. Ez tehát a forradalom, ha akkor is kiállunk a szabadságunkért, ha mások eltiporják azt. Ez a hazaszeretet, amikor együtt, összefogással érjük el közös céljainkat, akár forradalmat szítva a szabadságért. Miért fontos még ma is 48? Nincs, aki ne érezné, hogy hazánk újra rendkívüli mélypontot ér el. Kapaszkodjunk tehát március 15-ébe, és fogjuk meg egymás kezét a nehéz időkben. Legyen ez a nap, március 15-e újra, a szabadság és forradalom napja, legyen a hazaszeretet napja, legyen valami új kezdete. Este van, kiki nyugalomban. Feketén bólingat az eperfalombja, zúg az éjbogár, neki megy a falnak, nagyot koppan akkor, azután elhallgat. Mintha lába kelne valamennyi rögnek, lomha földi békák, szanaszékörök. Csapunk a denevér, az ereszt csodorvány, míg volt az a babolcsonka, a régi tornya. Benn háziasszony elszűri a tejet, kérő kisfiának enged inni egyet. Aztán elvegyül a gyermektársaságba, mint csillagok közé nyájas holdvilágon. Egy eladó jár, a tűzre benyigét rak. Ő a legnagyobb és szebb, a hajnali csillag. Vasaló tüzesít, új ruhája készen, csak vasalás híja, s reggel ünneplészen. A legkisebb fiú kenyeret kér, s majszol. Üszköt csóvál néha, tűzkígyókat rajzol. Olvas a nagyobbik, nem ügyelve másra, e fiúból pap lesz, akárki meglássa. Legalább így szokta mondani az apjuk, noha a fiú nem imádságon kapkod. Jobban kedveli a verseket, nótákat, effélét csinálni, maga is próbálgat. A gazda pedig mond egy szíves jó estét, leül, hogy nyugassza eltörődött testét. Homlokát letörli orlepet ingével, mélyre van az szántva az élet ekével. De amint körülnéz a víg csemetéken, sötét arcredői elsimulnak szépen. Gondűző pipáját a tűzbe meríti, nyájas szavú nője mosolyra deríti. De vajon kizörget? Nézz ki, fiamsára. Valami szegény kér helyet éjszakára. Miért ne fogadnunk be, ha tanyára nincsen? Mennyit szenved úgy is, sok bezárt kilincsen. Visszajő a lányba az utas tehében. Béna harc Filippe, sok jó estét kíván. Isten áldja meg a kentek életét is, így végzi az meg az emberét is. Köszöni a gazda, része legyen benne, tölts a tálba anyjuk, ha elég nem lenne. Akkor hívja szépen, hogy üljön közelé. Rá is áll az könnyen, bár szapódik elég. De mikor aztán a vacsorának vége, nem nehéz helyen áll a koltus beszéde. Megeded lassanként, s valamint a patak. Mennél messzebbre folyt, annál inkább dagad. Beszél a szabadság édes napjairól, s kedre áttüzesül, és arca felpirul. Beszél azokról is, személykönyvben úsznak, kikkel más hazába bűtösök, boldognak.
Este van, kiki nyugalomban. Azt adok, mint vajon ritkán kaptok ti királyok. Nyílt, őszinte szó. Ahogy tetszik, köszönjétek meg, vagy büntessétek a felszólalót. Áll még munkát, áll az akasztóba, de szívemben félelem nem áll. Bármit mond a szemtelen hízelgés, nincsen többé szeretett király. Csak tűrnek már titeket a népek, csak tűrnek, mint szükséges rosszat, s nem szeretnek. Odafönn az égben megszámlálták napjaitokat. Hogy halljátok a nagy ítéletszót attól, aki mindenkit bírál. Bármit mond a szemtelen hízelgés, nincsen többé szeretett király. Van egy marok föld a magyar hazában, amelyet magyar vér meg nem áztatott. Haj, de nem látszik már a nagy hősök vére. Fiaik befesték, újra feketére a földet, rákenték a gyalázatot. S így hazugság itt az örök igazság is, hogy az oroszlán nem szülhet nyúlfiat. Ti dicső apák, ti bajnok oroszlánok, ha ti a halálból most föltámadnátok, s látnátok satnya maradéktokat. S ez a faj dicsekszik, őse érdemével, híres hajdanával úgy 70-kedik. Hát majd a jövendő fog-e dicsekedni mi velünk? Vajon nem fogja emlegetni orcapirulással a kor gyermekit? Háborúból mindig éltem legszebb mondatja, háborúból vérét a szív, szabadságét ontja. Egy szentség van a világon, melyet fegyverünkkel sírunkat megásni méltó, melyet vérzenünk kell. Ez a szentség a szabadság. Őrültek valának mindazok, kik más egyébért éltet áldozának. Békét! Békét a világnak! Derezsarnokkénytől, békét csupán a szabadság fölszentelt kezéből. Ha majd így lesz a világon általános béke, vessük akkor fegyverünket tengerfenekére. De még így nincs, addig fegyvert, fegyvert, mint halálig, tartson bár a háború az ítélet napjáig. Itt az idő, most vagy soha, rabok legyünk, vagy szabadok. Ez a kérdés, választhatok. Rabok voltunk, mostanáig kárhozottak, ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. Magyarok, Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Magyarok, Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
Szélesebb a láncnál akart, jobban ékesíti akart, és mi mégis láncot hordtunk ide veled, régi kartunk. Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok, Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Háromszínű magyar zászló, dicsője, védelmezünk megfeszített erővel, kiemeltük a porból szent szárnyadat, röpülj előttünk a magas ég alatt. Háromszínű magyar zászló beszélek, egyikünk sem fösvénykedik vérébe, ellenséget előbb meg nem taposhat, míg vérébe be nem festett pirosra. Eljön az a nagy idő, amely felé reményünk szállanak. Ősszel derültett éjjel, hosszú sorban a bántott madarak. A zsarnokság ki fog pusztulni, megint virító lesz a földszínek. A te dicső szent katonáid ők, segítsd őket, szabadság Istenek. Szegény nép, árva nemzetem te, mit vétettél, hogy így elhagytanak, hogy Isten, ördög, minden ellened van, és életed fáján pusztítanak, s győs kezekkel, kik tépik leginkább gazul, őrülten a zöld ágakat? Azok, kik eddig a fa árnyékában pihentek hosszú századok alatt. Te Rácz, te horvát, német, tót, oláság, mit marjátok mindjárt a magyar? Török statártól, mely titeket védett, magyar? Kezekben villogott a kard. Megosztottuk ti véletek híven, ha a jó szerencse nékünk jót adott, s felét átvettük mindig a tehernek, mit vállatunkra a balsorsakot. S ez most a hála, vétkes vakverénnyel reám puszít a hűtelen király, s mohó étvággyal megrohantok minket, miként a holló a holdtestre száll. Hollók vagytok ti, undok, éhes hollók, de a magyar még nem halotti test. Nem, Istenemre nem, s hajnalt magának az égre, a ti véretekkel fest. Most talpon állunk újólag. Azért állottunk volna fel, hogy újra földhöz sújtsanak. Nem! Most győzni vagy meghalni kell. Csatára nemzetet, halál vagy győzelem. Föl! Te jobban nem szeretheted a szép halálnál a csúf életet. Te inkább sírba fekszel, mint mocsárba. De aki kész a hős halálra, az diadalmaskodni fog. Induljatok! 100 000 éven milliómjával, a szorgoság Egyiptomából, a szabadsági Kánaánba, mint Mózes népe hajdanában. A történeteket lapozzák, s végére jutottak. És mi az emberiség története? Vérfolyam, amely ködvövesző sziklájából a hajdanak ered ki, és egy hosszában szakadatlan folyra korunkig. Azt ne higgyétek, hogy megszűnt már. Nincs pihenése a megerett árnak. Nincsen, csak a tengeröliben. A háború istene újra fölveszi páncélját, s kardját markába szorítván lóra ül, és végigszáguld a messze világon, és a népeket eldöntő vihadarra kihívja. Két nemzet lesz a föld ekkor, s szembe fog állni. A jók s a gonoszak, mely eddig tette örökké, győzni fog itt a jó. De legelső nagy diadalma vértengerbe kerül. Mindegy, ez lesz az ítélet, melyet ígért Isten, próféták ajkai által. Ez lesz az ítélet, s ezután kezdődik az élet. Az örökségesség, s érette a mennybe repülnünk nem lesz szükség, mert a menny fog a földre leszállni. Európa
születik majd, tudós és álmodó. Európa közepén nincs többé haza, kerékbe tört elvádolt gyilkosok hada. Gyűrű fogta szegény magyart, csak folyt a vér. Vértanúkról szól, s nem nincsen más remény. Csak a költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér. Még a földön ember él, a költő visszatér. A költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér. Még a földön ember él, a költő visszatér. Ember él, hol ember fél, a költő visszatér. Hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér. Hol ember él, hol ember fél, a költő visszatér. Hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér. Petőfi visszatér. Kezdjük azokkal, akiket látunk a színpadon, a műsor gerincét a 7. osztályosokat, illetve a keleti játékból segítettek nekünk a harmadikosok. Hát ők a következő. Bácsok Dániel. Tóth Anya Fiala. Várjál Krisztofer. Piskei László. Szőcs Gabriella. Kaláci Noémi. Kovács Zoltán. Kovács Anikő. Szőcs Péter. Kelemen Martin Bence. Portolán Sofia Mari. Szevasz Viktória. Orosz Jászmin. Báder Fanni. Urbánov. Polec Bettina. Pap Márton. Mártonnak különben köszönjük a zenés vetétrészeket, és akiket csak hallhattunk a játékban is családitől, remélem, hogy sokan felismerték, a tanárikat voltak hallhatók. Papné Fehér Anikó, Kárpáti Gábor, illetve Papina János kollégám. Akiknek szerintem a legnagyobb köszönet jár a színpadon állható kedves szülők, Tóth Zita, Tóth Tamás, illetve Pap István. Ezt a szokatlan szerepkört vállalták el, hanem bizony a díszletek jelmezek beszerzésében is hatalmas részük volt. Illetve külön szeretnék köszönetet mondani, aki a betanításban nagyon-nagyon sokat segített nekem, Papné Fehér Anikó. Hogy ez a család megszólaljon, Mészáros Péter volt, és most már tényleg a végére jutott. Akik segítettek nekünk, hogy mindez látható legyen, ami a színpadon van, ők a következők voltak. Csatóné Szorocsár Szilvia, Pető Lajosné, Fehér Józsefné, Simon Istvánné, Tóth Józsefné, Tóthné Hercegéva, Kolláti Lászlóné, Gyóni József, Máté Zoltán és Máté. Köszönjük!
Édes jóságom az rájét megjelent.
Amin.